Fiam, én soha nem voltam Jeruzsálemben, és hát a fiamat hagy vigyem el Jeruzsálembe. Persze, haverról, stb. Egy hét múlva jön az a fiú, hogy édesapám, keresztény lettem. Hát, úristen, az a fejű. Hát bazdmeg, mit csináltatok ezzel a gyerekkel, hogy keresztény lett? Mondjuk, hát figyelj, én nem tudom, nem voltam ott, viszont a fiam eljött, és ő volt a sütégemzető, és hát ő is keresztény lett. Azt mondják, hogy így. De mit tudják tenni? Hát, el kell venni a főrabihoz, és ő biztos tudja a megoldást. Elmenjünk a főrabihoz, és mondjuk, Rabbi, segíts nekünk! Ők elmentek Jeruzsálembe, hazajöttek és keresztények lettek. Hú, hát igazából nekem is van egy fiam, aki egy évvel ezelőtt eljött Jeruzsálembe, hazajött és keresztény lett. De hát Rabbi, te se tudsz segíteni, akkor ki? Menjünk el a főrabihoz, ő biztos tud. Lukas, így várjál, így elmenek a főrabihoz. Igen, már elmennek a főrabihoz, és akkor mondja, főrabi, segíts nekünk! Fiaink elmentek Jeruzsálembe, hazajöttek és keresztények lettek. Hatásszünet az várjál mondja. Nem basztam. Hatásszünet. Főrabi, segíts nekünk! Fiaink elmentek Jeruzsálembe, hazajöttek és keresztények lettek. Úristen, nekem is volt egy fiam, még annól előtt már kitolgattam, és elment Jeruzsálembe, és hazajött és keresztény lett. Főrabi, te se tudsz segíteni, akkor mit csináljunk? Menjetek el imádkozzunk Istenhez, és ő segíteni fog. Legközelebb. Hallgathatjátok el, gyermekeim. Atyám, fiaink elmentek Jeruzsálembe, hazajöttek és keresztények lettek. Mit tehetünk? Hú, hát, nekem is volt egy fiam. De úgy ezt a zsidó rabbi haveromnak is elmondtam. Lép fel a Duány után, előzni, mielőtt felöltett, és így. Ő is sokat mosolygott rajta. De aztán volt egy keresztény viccel. Folytasd a viccet. Hát ennyi volt, még. Még a viccek. De mondok egy másikat. Na mondjad. Mókás, még, hogy nekem is volt egy fiam, és én is elküldtem Jeruzsálembe. Hát de nem, azt mondta. Volt fiam, de ezért nem kell, mindenki megtudhassa róla, aki egy kicsit utána gondol a viccnek. Jó, elmondom a legújabb saját viccemet. Gondoljátok, hogy hívják azt az arabot, aki úgy gondolja, az a dolog, amiben belevágott, sokkal nehezebb, és sokkal nagyobb tétje van, mint ahogy ő az elején gondolta. Hogy mondják ezt? Mit mond akkor az arab? Hát, nem kebabra megy a játék.